Tisztelt emlékező közösség, hölgyeim és uraim, kedves fiatalok! Ma azért gyűltünk össze, hogy megemlékezzünk nemzetünk egyik legfényesebb és legmeghatározóbb napjáról, 1848. március 15-éről. Arról a napról, amikor a magyar nép kimondta, szabadságot akar. Arról a napról, amikor a történelem kereke egy pillanatra megállt, és egy maroknyi bátor ember szava, hite és tette új irányba fordította a nemzet sorsát. 1848 tavaszán Európa forrongott. A népek szabadságot, jogokat, méltóságot követeltek, a magyar nemzet sem maradt néma. Pesten fiatalok gyűltek össze, költők, írók, egyetemisták, akik hittek abban, hogy a szabadság nem ajándék, hanem kivívott jog. A márciusi ifjak bátorsága példát adott egy egész nemzetnek. Amikor kinyomtatták a 12 pontot, és elhangzott a nemzeti dal, egy ország szíve dobbant együtt. A költő szavai ma is ugyanúgy visszhangzanak bennünk, mint akkor. Ez a vers nem csupán költészet, hanem a szabadság iránti vágy, az igazság iránti hit és a hazaszeretet ereje szólal meg benne. A hazaszeretet azonban nem pusztán egy szó. A hazaszeretet felelősség. A hazaszeretet áldozat. Sokszor a legnagyobb áldozat. Ahogyan a kor egyik nagy alakja, Kossuth Lajos fogalmazott, a haza minden előtt. Ez a rövid mondat egy egész nemzedék hitvallása lett, mert azok az emberek tudták, a szabadságért néha mindent oda kell adni. És valóban sokan adták oda mindenüket. Fiatalok, akik alig kezdték meg életüket, apák, akik családjukat hagyták otthon. Parasztok, kézművesek, diákok, egyszerű emberek, akikből a történelem hőst formált. A szabadságharc nem csak a fővárosban, nem csak a magyar csatatereken élt. A szabadságharc minden magyar településen jelen volt, falvakban és kisvárosokban, ahol a haza iránti szeretet ugyanúgy dobogott az emberek szívében. Így volt ez Nagyszénáson is. De arról, hogy a szénásiak miként és milyen számban vettek részt az 1848-49-es forradalom és szabadságharcban, kevés adat áll rendelkezésre. Irattári források szerint Nagy- és Kis-Szénásról együttesen 19 legény állt be honvédnak. Más Békés megyeiekhez hasonlóan ők is Hódmezővásárhelyre kerültek a 30. honvéd zászlóaljhoz. Az ezt követő időszakra a meghatározó helytörténeti munkákban is csak feltételezéseket találunk. Egyedül annyi vehető bizonyosra, hogy a szénási újoncok nem maradtak együtt, különböző alakulatokhoz osztották szét őket, egy részük valószínűleg Kis Ernő tábornok valamelyik hadosztályában harcolt a magyar szabadságért. Társaikkal együtt ők voltak azok, akik készek voltak életüket kockáztatni. Ők nem a történelemkönyvek hősei lettek, hanem a mindennapi bátorság példái. Az ilyen emberek mutatják meg, mit jelent igazán a hazaszeretet. Nem a hangos szavak, hanem a csendes tettek teszik nagyjá a nemzetet. Széchenyi István egyszer így fogalmazott: egynek minden nehéz, soknak semmi sem lehetetlen. A szabadságharc hősei pontosan ezt bizonyították. Amikor összefogott a nemzet, amikor mindenki hozzátette a maga bátorságát, erejét és hitét, akkor a magyar nép megmutatta Európának, a szabadság iránti vágy legyőzhetetlen. Bár a szabadságharc végül katonailag elbukott, szellemében soha nem győzték le. A márciusi eszmék, a szabadság, az egyenlőség és a nemzeti függetlenség örökre a magyar nemzet alapértékei lettek. 1848 öröksége ma is velünk él. Ott él a nyelvünkben, a kultúránkban, a közösségeinkben. Ott él minden alkalommal, amikor kiállunk egymásért, amikor felelősséget vállalunk hazánkért, amikor tiszteljük múltunkat és építjük jövőnket. A mai napon nem csupán emlékezünk. A mai napon fogadalmat is teszünk. Fogadalmat arra, hogy őrizzük elődeink örökségét, hogy méltók leszünk azokhoz, akik életüket adták a szabadságért. Hogy a hazaszeretet számunkra sem csupán szó, hanem cselekvő erő lesz.
Mert a haza nem csak földrajzi hely. A haza az otthonunk, a közösségünk, a nyelvünk, a múltunk és a jövőnk. És ahogy a Petőfi Sándor írta, szabadság, szerelem, e kettő kell nekem. Szerelmemért föláldozom az életet, szabadságért föláldozom szerelmemet. Ebben a néhány sorban benne van mindaz, amit a szabadságharc hősei éreztek. A hazaszeretet és az önfeláldozás legmélyebb igazsága. Tisztelt ünneplő közösség! Amikor ma koszorút helyezünk el, amikor zászlót emelünk, amikor felidézzük a múlt eseményeit, valójában nem csak a történelemre emlékezünk. Azokra az emberekre emlékezünk, akik hittek abban, hogy a jövő jobb lehet. És rajtunk múlik, hogy ez a hit tovább éljen. Legyen számunkra példa a márciusi ifjak bátorsága, a honvédek kitartása, és azoknak az egyszerű falusi embereknek a hazaszeretete is, akik csendben, de rendíthetetlenül álltak a szabadság ügye mellé. Őrizzük meg ezt az örökséget, emlékezzünk tisztelettel, éljünk felelősséggel, és szeressük ezt a hazát úgy, ahogyan 1848 hősei szerették. Mert a haza valóban minden előtt. Köszönöm, hogy meghallgattak. A következő percekben a Szabálysamú Általános Iskola 4. osztályos tanulóinak műsora következik. Fogadják őket sok szeretettel! Hey, tulipán, tulipán, az életem nem vidám, édes ízek keserű, ritka vendég ad erő. Azt mondta az én anyám, ez a hely az én hazám, ide jöttem világra, remélem nem hiába. Tiszta szívem szomorú, miért kell ez a háború? Miért nem élünk csendesen, békében, szégyentelen? Csalhatatlan nem vagyok, mondom, amit mondhatok, nem vagyok se rossz, se jó, országos városlakó. Itt van az én otthonom, becsülettel dolgozom, amit tudok, megteszem, mégsem jó az életem. Hely, tulipán, tulipán, ez a hely az én hazám, ide jöttem világra, remélem nem hiába.
Vannak napok, amelyek felett nem fog az idő. Vannak pillanatok, amelyek nem porosodnak meg a történelem könyvek lapjain, melyek minden tavaszon újra és újra életre kelnek. Március 15-e ilyen nap, amikor ma a kokárdát a szívünk felé tűzzük, nem csak egy darab nemzeti színű szalagot viselünk, egy ígéretet viselünk. Annak a hívnek a jeleit, hogy a szabadság nem ajándék, hanem közös küzdelem. 1848 tavaszán egy moroki fiatal változtatta meg hazánk sorsát. Ma róluk emlékezünk. A költőről, aki dalat és kardot ragadott, a márciusi ifjakról, akik kávéházak asztalitól a csütörtökig mentek, és mindazokról a néptelen hősökről, akik életüket adták, hogy mi ma itt szabadon emelt fővel állhassunk. Nincs március Petőfi nélkül, ő költötte el hónapot, s olyanná lett, mint amilyennek az ő lantján fogantatott. Ezt még kell terhes, forradalmi tettekre érett, lángolódala úgy szállt a nép szívébe, s úgy gyújtott, mint egy lángfolyó. Nincs március Petőfi nélkül, 200 éve már. Az ő szemével látjuk, hogyha madárka a bokorra száll. Fülével halljuk rebbenését, és azt is, mikor egy bőszfolyam vagy egy rabnép láncát letépte a szabadság felé rohan. Nincs március Petőfi nélkül, idő és költő egybefort, benne sűrűsödött, benne robbant, mind ami forralta volt. Az ő szavára várt a nép, és élesítette a kaszát. Abban a dicső márciusban ő jelentette a hazát. Nincs szabadság Petőfi nélkül, ő égett a szívünkben, hogy több a szabadság, mint az élet. Ez a legszebb népjog. Ő írta, vívta, tollal, karddal, s látta Tőfi életét. Szabadságunk előkokványán Petőfi szíve a pecsét. 1848 tavaszán több országban is kitört a forradalom. A Habsburg birodalom népei önállóságra, függetlenségre vágytak. Prágában, Milánóban, Velencében, Bécsben föltámadottak. Március 14-én este a 13. bécsi forradalom hírére úgy döntött a Pillbax-kör, hogy Pesten is forradalomra van szükség, és nyilvánosságra kell hozni követeléseiket. Március 15-e reggelén a Nemzeti Dallal együtt elvitték Landerát és Sekkeneszt nyomdájába, ahol a nyomdagépet lefoglalva kinyomtatták. Másnap petícióként küldték Pozsonyba a tömeggyűlés megerősítése nélkül, de a forradalom súlyával. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés! Kívánjuk a sajtó szabadságát, cenzúra eltörlését, felelős minisztériumot Budapesten! Éven két jó országgyűlés Pestre! Törvény előtti egyenlőséget, polgári és vallási tekintet! Nemzeti őrséget! Közös természelés! Kultúri viszonyok megszüntetését! Esküdtség képviselt egyenlőség alapján! Nemzeti bankok! A katonaság esküdjék meg az alkotmányra! A politikai státuszolja szabadon bocsáthassanak! Unió! Kemény szál fúj, láng a szikra, vigyázzatok a házétokra, hát ha Milánnak lehajlatlik, tűzben állunk már tetőtől talpig.
Édes hazám, régi magyar nemzet, alszik-e csak a vitéség bennem, vagy apáink halálával elhalt, élik-e még oldaladra akart? Magyar nemzet halált kerül a sor, része megint, ami voltál egykor, hogy hatalmas, harcos kiszemével jobban ölt, más a fegyverével. A mozgalmak közepette, mint inkább előtérbe léptek azok a lelkes hívek, akik vezetői lettek az átalakulás nagy reformjának, és akiknek nevéhez elválaszthatatlanul fűződik e korszakalkotó események felejthetetlen emléke. Ezek között a legelső helyet foglalja el Petőfi Sándor, a szabadságharc ellenlelkű költője. Petőfi homlokát ekkor már hírnév koszorúzta. Költeményeit széltében olvasták, munkásságáért vetélkedett a kiadó. Petőfi hányatok életében ez volt talán a legderűsebb, a legszebb és a legdicsőségesebb időszak. Egy gondolat vált engemet, ágyban párnák közt halni meg. Lassan hervadni el, mint a virág, melyen titkos féreg fog a rág. Elfogyni lassan, mint egy ejteszál, mely elhagyott, üres szobába áll. Ne így halált adj, Istenem, ne így halált adj én nekem. Legyek fa, melyen villám fut keresztül, vagy melyet szélvés savar ki tövestül. Legyek kőszél, mint a hegyből a völgybe, egész földet rázunk, megdörgést önt le. Ha majd minden rabszolganép jármák nyomúba síkra lép, piros ruharccal és piros zászlókkal, és a zászlókkal nem eszent jelszóval. Világszabadság, és ezt alsogják kelettől nyugatig, és Zsános velük megütkezik. Ott tesem elég, a hazvezény, ott foly az ifjú verti szívemből, s hajkam örömteli légszó az emtől. Hagyjál el azt az acélüzelej, a tombita hangja az árüzelej, s haltesem át, fújók pedig át, szállodjanak a kihívott diadalnak, hadd hagyjanak engem az összetiboltban, ott szedjék össze elszólt csontomat. A jön majd a nagy temetési nap, hogy ünnepélyes lassú gyászzenével és vágyos zászlók kíséretével a hősöket egy közös sírnak adják, kik érted haltak, szent világszabadság. Ó, ifjaim, ó, én barátim, ti megkötött szárnyú sosok, láng a fejem, jég a szívem, hogy végig tekintek rajtatok. Föl, föl, hazám előre gyorsan megállni félúton kívánsz, csupán megvan terízve rajta, de nincs eltörve még a lánc. Barátaim, egész Európa forró! Szóra törnek ki a forradalmak leányú hatalmak ellen! Győzzük a végül egymásra! Gyertek velünk! Értezzük fel szíveinket! Itt az idő most lassan!
sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és állandó imádság mellett mondják el szent neveinket. nyár végére minden remény elveszett. Ferenc József osztrák császár segítséget kért az oroszoktól. Maroknyi seregünk minden veszette többszörös túlerővel szemben. Nem tudtuk megvédeni a szabadságunkat, pedig sokan életüket adták érte. Van, akinek megőrizte a nevét az utókor, míg mások névtelenül áldozták fel életüket a hazáért. Dicsőség nektek, bátor hősök! Emelt fel fejedet, büszke nép, viselted a világ szégyenét. Emelkedj magasba, kis haza te, az elnyomatás iszonya. Emelt föl szívedet nemzetem, lángoljon a világegyetem. Ezt a napot nem felejtjük el soha, hiszen példát mutattak nekünk bátorságban, és példát mutattak összefogásban is. Ez a sors, amit élünk, csak egyszer miénk. Ez a hely, ahol érzed, hogy otthon vagy rég. Ez a föld tele könnyel, mint a szó melegével, és a szívünkkel szállítunk fel. Míg a múlt ezer harcról és gyászról mesél, van egy út, és a holnap tám békét ígér. Ez a föld tele könnyel, mint a szó melegével, és a szívünkkel szállítunk fel. Szabad legyen, s minden
nekünk